Vedd fel. Ez olyan, mint a... Én ezt nem tudom megenni. Miért olyan nehéz? Nehéz. És őt hogy hívják? Berci. Szerintem ez neki nem. És hogy nem fogyott le eddig? Nem tudom lefogyasztani, most meg már hagyom. Tehát ő... De ő nem kasztrált, a Berci. De kasztrált fiú. Ő utánozza. De nagyon rendes. Miért mit csináltak, Kari? Vagy Nem mit? verekszik. Ja, jó. Kaptam puszit. Ó, Még egyet. Ó, már ő is kezdi. pocakját, Viki, azaz. Iskorodban nehéz. mit macskáztál itt? Hát Most most Igen. is olyan vagyok. mi? Ez a bentről a cica. Ja, a Goldi. Goldi nyuszít bentről, hogy ő nem jöhet ki. Ez a cica, hát ez 7 kiló. Egyszer nem értem, 7 kilót hisznek a... Hú, ez nagyon. És ezt nem hozták megint el? Hát nem. Nem lehet, hogy valami baja volt hirtelen a gazdinak, vagy valami... Nem, azok kimentek Londonba. Két És nem fiatal. kellett a cica? Karácsonykor ki is vitték a macskát,